Az utolsó helyezett a Szolnok vendégeskedett a sportházban november 13-án vasárnap. A szokatlan hazai mérkőzés időpontja megzavarhatta az Opus Tigás Hajdúszoboszló játékosait. A 20. perc körül 11-6-ra még a vendégek vezettek, majd rákapcsoltak Gyimesi Ádámék. A félidő végéig sikerült kiegyenlíteniük. A második félidőben többek között Bagi István bravúrjainak köszönhetően 10 gólos sikerrel tartotta itthon mindkét pontot a csapat. A Makó elleni győzelem után jogos elvárás volt az Opus Tigás Hajdúszoboszló részéről, hogy újabb két pontot szerezzen. No nem azért, mert lebecsülték volna a sereghajtó Szolnokot, hanem azért, mert a makói siker ezzel a győzelemmel értékelődhetett fel. A kezdet nehéz volt. Hornyák Lajos együttese csak futott az eredmény után. Sőt, 11-6-ra a vendégek vezettek. Aztán a félidő végén átvettük a vezetést. Végül döntetlennel vonultak a felek az öltözőbe. A második játék rész már sokkal egyoldalúbb volt. Bagi István parádés védéseinek köszönhetően 10 találattal győztünk. A mérkőzés után a szurkolók és a játékosok ismételten együtt ünnepeltek. A meccs egyik legjobbja szerint a találkozó elején saját maguknak nehezítették meg a helyzetet. Két ellentétes félidőt játszottunk, ugye az első félidő 13-13-mal végződött. Azt éreztük, hogy fejben nem vagyunk itt a pályán. Ugyanúgy készültünk erre a mérkőzésre, mint a többire, hogy ez egy jó ellenfél, ugyan nulla ponttal állnak a tabella utolsó helyén, de egy jó ellenfél. Megnéztük, elemeztük őket, videóztunk, láttuk, hogy futnak, jó játékosaik vannak. Nem tudom, hogy mi volt a probléma, szerintem fejben voltunk az első félidőben negatívak és demotiváltak, viszont utána szerencsére sikerült visszajönnünk, összekaptuk magunkat, az első félidőre már döntetlenül jöttünk, a félidőben az öltözőben kaptunk egy kis fejmosást, és a második félidőre teljesen összeszedtük magunkat, és az eredmény a végére mi javunkra állt. Majdnem minden mérkőzésen, tényleg az első helyezett csapatok ellen is, akik elő vannak a bajnokságban, partiban vagyunk. Ez egy nagyon fiatal társaság. Igazából fél időben én mondtam nekik, hogy ugyanezt próbáljuk higgadtan lenni. Történt egy változás, sokkal agresszívabban kezdtek el védekezni a szoboszlóiak. Amire készültünk az, hogy gyors lerohanás hozzák, gyors közepet, akár melyik labdából indulnak. Igazából ebből nyerik meg a mérkőzéseiknek nagy részét. Arra az első fél időben az ült, azért is tudtunk partiba lenni. A második, hogy el is fáradtunk. Van benne ebbe a csapatba kettő srác, aki még serdülőkorú, és másik kettő pedig ifi korosztályú. Nagyon sok edzést kellene nekik tartani. Akik pedig vannak, azt mondom, hogy egyébként kondicionálisan rendben vannak, csak fejben nincsenek még ott. Nem nagyon játszottak még NB2-be, most egy teljesen más csapat alakult. Igazából ebből kell majd csinálni egyszer egy olyan csapatot. Tudjuk azt, hogy még kell bele játékost, akarunk is belehozni, de a csapatnak a magja az sajnos katona, és a katonaságtól nagyon sokszor abból adódóan, hogy ilyen helyzetben van az ország, határon vannak lent, különböző hadgyakorlaton vannak, és nagyon nehéz összerakni, hogyha négy katonából hiányzik három, hogy tudjunk rá gyakorolni. Van tartása ennek a csapatnak, rutinosak, kihasználják a hibákat. Csak ugye azt néz az ember, meg a játékosok azt néznek, egész héten szajkóztam, hogy figyeljünk oda, nézzük meg, nézzétek meg, hogy nem a bének gyülekezete ez. Tehát ez egyáltalán nem, tehát sajnos nem tudtuk komolyan venni, tehát idézőben több ember nem tudta, és mikor meg már rájöttünk, hogy ujjjjjj, ez nem is olyan, csak ilyen gyerekjáték az egész, akkor elkezdtünk kapkodni, rengeteg labdát elszóltunk. Utána, mire felébredtünk, hát nagyon hízegő volt számunkra, hogy még vissza tudtunk jönni a félidőre egyikszer. De szerencsére utána félidőben egy kicsit beszélgettünk, vagyis én. Nem ismételném meg a szavait, de eléggé mérges volt ránk.
hogy nem ezt várná tőlünk. Ugye ugyanúgy a héten tényleg készültünk rendesen, viszont itt nem azt látta, amit szeretett volna, illetve nem azt látta, amit az elmúlt hetekben produkált a csapat. Arra kért minket, hogy szedjük össze magunkat, fejben fejlődjünk fel a mérkőzéshez, és a múlt hetek formáit hozzuk vissza. Profiknak kell lenni fejbe, de idézőjelben örülök neki, hogy most történt ez a dolog, nem egy olyan csapat ellen, aki ezt jobban ki tudja használni, és onnan nem tudunk felkelni. Hát, hogyha erre a három fordulóra már ez bennünk marad, hogy na, akkor odafigyelünk, jobban koncentrálunk. A mutatott játék mindenképpen azt bizonyítja egyébként, hogy ettől sokkal többre hivatott a Szolnok. Mi az, ami hiányzik, mi az, ami kellene ahhoz, hogy pontokat szerezzenek egy-egy ilyen mérkőzésen? Kellene bele a rutin, és ezért is mondtam, hogy lehet, hogy a másik szezonra azért azon vagyunk, hogy próbáljunk ezen is változtatni, hogy legyen benne egy-két rutinosabb, de az biztos, hogy ezek a fiúk, ezek abból adódóan, hogy Abonyból jöttek át hárman, ez megyei első osztályú csapat volt, ott a Pest megyei bajnokság az sokkal komolyabb, nagyon sok csapat van, két csoportban 24 csapat van, vannak NB2-es szintű játékosok, csak még fiatalok nem érettek meg arra, hogy fontos helyzetekben, amikor úgy kéne dönteni, akkor kélezett helyzetekben tényleg jó döntés hozzanak, és ebből adódóan így alakul mindig. Úgyhogy nem vagyok annyira elkenődve, mert majdnem minden mérkőzésen van szanszunk. Most konkrétan 10-re kikottunk, de ha valaki megnézte a mérkőzést, nem ezt mondja. Egy kicsit te is bealudtál az elején, no, nem azért kaptál olyan sok gólt, mert rajtad múlt, hanem eléggé kiszolgáltatott helyzetbe kerültél nagyon sokszor, aztán viszont jött tőled is a bravúr. Mi kell ahhoz, hogy a kapus is hozzá tudja tenni azt az extrát, ami a sikerhez kell? Igazából nekem is fejben egy kicsit át kellett kattintanom magam. Az első fél időben a védekezés, ami eléggé össze-vissza volt, és nem volt előttem fal, ez is hozzájárult ahhoz, hogy ugye kiléptünk az átlövő játékosokra, rengeteg bejátszás volt, a beálló rengeteg zicsert tudott lőni, nem sikerült belekapnom. Aztán szerencsére a második fél időben feljavult a védekezés, és én is jobban hozzá tudtam tenni, amiatt igazából szerintem ez volt a kulcsa, ugye a kapus és a védelem kapcsolata nagyon fontos. Nekem egy kicsit úgy tűnt, hogy nem mi akarjuk diktálni a tempót, hanem alkalmazkodunk a Szolnoki kicsit lassabb játékhoz. Ugye azért ez egy teljesen más kaliberű csapat volt, mint a Makó. Ők diktálták az iramot, rohantak, ebben nagyon jók vagyunk. A Szolnok viszont próbált ebben megakadályozni bennünket. Igen, hát megakadályozni, tehát az, hogy ők nem jöttek, az egy dolog, de attól még a labdánk megvolt, második félidőben ugyanúgy megvolt, csak akkor hajlandóak voltunk futni csapatszinten, itt meg örültünk neki, meg védekezésünk sem állt össze, de egyébként a Makó ellen is ott is az első félidőben nagyon, nagyon lukas volt a dolog, de itt is, meg ott is azért van tartás a csapat, azért össze sikerült állni. A múlt heti győzelem nyilván akkor ért nagyon sokat, illetve akkor ért sokat, ha a mai Szolnoki meccset is behúzzuk, hát ha nehezen is, de sikerült. Mit jelent összességében most ez a nyerőszéria? Ott vagyunk a negyedik helyen, nevezhetjük magunkat meglepetés csapatnak, vagy reális az, hogy a csapatunk ott van a dobogó közelben? Reméljük reális, ugye, mert itt úgy tűnik azért, hát nem tudom, tehát ma vannak még azért mérkőzéseink, most legközelebb, még a két fiatal csapattal most játszunk, a Békéssel, a Szegeddel, meg még elmegyünk Berettyóújfaluba, tehát most ez egy, úgy tűnik már 11 ponttal, a többieknek már, akik már ott vannak hátul, tehát azért tavaly előtt küzdöttünk itt, hogy na, bent maradjunk, tehát akkor esélyünk sem nagyon volt arra, hogy ott, tehát, de igaz, hogy odaértünk a negyedik helyre, de végig ott volt, hogy hátrafelé kellett nézni, hogy jönnek utánunk, most elszakadtunk már, tehát most már ott tartunk, hogy ott van a 3-4 csapat körülöttünk, itt van az első 5-be benne vagyunk, most már nem, tehát csak előrefele tudunk figyelni, remélhetőleg akikkel még játszunk, a Szeged az itthon lesz, a másik két csapat az kicsivel mögöttünk van, tehát van esélyünk minden mérkőzésen, most már ott tartunk, hál' Istennek. A csapat mellett, illetve a csapat mögött folyamatosan ott vannak a szurkolók, és hát ennek köszönhetően belekerült egy nagyon jó szériába, egy nagyon jó sorozatba a csapat. Ez kitarthat a 2022-es év végéig? Igen, tehát most ez egy figyelmeztető jel, tehát ha most ezt simán behúzzuk ezt a meccset, akkor nehezebb lett volna ébren tartani a fiúkat, de így sokkal könnyebb nekem is idézőjelben, hogy most figyelmeztetem őket, ha edzésem is véletlenül egy kicsit lankad a figyelmünk, akkor na gyerekek, akkor miért is volt. Látszott már egyébként a csütörtök edzésen is, hogy voltak emberek, akik idézőjelben nem annyira koncentráltak, és ilyenkor most vissza tudok utalni rá, hogy na gyerekek, ez azért történt. Tehát így talán még ezt a most jön egy hét pihenő, tehát utána még 4 hetünk van, ezt mindenképpen meg kell csináljuk.